a következő két műsorszámot. Már itt van segítség is nekem a konferáláshoz. Urbanics Kata fogja elszagolni A szegény ember és a farkas című versét, Pártos Odett, aki betanította. A következő pedig egy dunántúli népdalcsokor lesz, őket Kelényi Judit készített. És a farkas, Székely népmese. Hol volt, hol nem volt, túl a Hargitán is. Egy kicsi székely faluban élt egy szegény asszony, s volt az édes ura. Azok éltek nagy boldogságban, a szegénység mellett is erős volt a megértésük, így aztán boldogok is voltak. Egyszer azt mondja az asszony az urának: te édes lelkem, hát kimenj az erdőre, és hozz egy kicsi fát, te tudd meg. Nincs mivel megfűzőzzem, és megfőzem az ebédet. No, a szegény ember vette a talisznyát is a vállára, és kicsi hagymát, kenyeret, szalonnát is. Vette a fejszét is a vállára, és menjen ki az erdőre, hogy fát hozzon a feleségének. No, amikor kiér, nezegeti a nagy fákot, és meg is találta, hogy melyiket vágja. Amikor ebben kidöntötte, és gondolta, hogy lehuppan egy kicsikét, és megeszi az ebédjét, kenyerét, szalonnát és a hagymát is. Hát uram, ne hagyd el! Az egyik bokor mögül kilépett a farkas. Ha nem is hiszitek el, emberi szóval megszólalt. No, te szegény ember, ebben jókor találkoztunk, te tudd meg! Úgy kontírt a gyomrom a nagy éjségtől, mint a menasági nagy harang. Csak 3 napja nem ettem még egy faláskát se. Jó, hogy itt vagy, téged most bizony megeszlek. A szegény ember mi mondja a farkasnak? Állj, te farkas! Hát tudd meg, minden halálra ítéltnek van egy utolsó kívánságom. Hát nekem is lenne. Hát mi lenne az te? Kérdi a farkas. Hát tudod, nekem itt van a talisznyámban a kicsi citolácskám, s én olyan szívesen elciteláznám a nótámat utoljára életemben. Ha már meg akarsz enni, akkor egyél meg utána. De nem bánom, én is meghallgatom. A szegény ember elővette a citolácskáját. Ha az olyan szépen citelál, és muzsikál, a farkasnak úgy leesett az álla, hogy kellett kölcsönkérni a szegény ember felségét, hogy támogassa fel a nagy gyönyörűségtől. Mikor befejezte a szegény ember, azt mondja neki a farkas: te szegény ember, én nem eszlek meg téged, tudd meg, meg lehetne tanulni, citalálni te. Nézi a szegény ember a farkast, és megpödöri a bajuszkáját, és mi mondja? Azokkal a marha nagy körmökkel nem nagyon lehet te. Le kell lapítsuk őket, hogyha tényleg meg akarsz tanulni. És az hogy lehetne te? Kérdi a farkas. Hát tudod, én ebbe a fába vágok egy kicsi részt, kiékeljük, és te beteszed a körmecskéidet, és meglapítjuk,
És lássuk meg utána, hogy tud citelálni, mert ezekkel bizony leszaggatod a citelálról a húrakat te. S az bizony jó lesz, mondja a farkas. A szegény ember vágott, annak az udvarba egy kicsi rést, gyíkelte, a farkas berakta, két első lábacskájáról a körmeket, és a szegény ember kihúzta az ökkeit, csak tudjátok meg, a farkas egy akkorát ordított fájdalmában, hogy a harmadik faluban. Horváth Pensi néninek a fekete macskája a hiúban, ilyettében megkölkedett 5-5-ös. A szegény ember szép ügyesen összepakolta a talisznyáját, be a citorácskáját is, vállára vette a fejszéjét, menjen haza. Hát mi jól utána a farkas? Jaj, te szegény ember, hát mit akarsz csinálni te? Ha itt maradok, és még be van szorítva a lábacskám, hát mit csináljak? A szegény ember visszafordult, megemelte a kalapocskáját, és mi mondta? Ja, farkaskoma, a művészetén meg kell szenvedni. Sehogy ordít a farkas azóta, és nem tudom, hogy arra jártunk. Nézzétek meg! Thank you.